Посмотри на этого солдата! Sieh mal eine an. Das ist ein Soldat. Nein! Nyílt parancs! Kitartás, éljen Szálasi! Rendkívüli futárszolgálat, a 4. határvadász ezedet keresem. Az útkereszteződésnél jobbra. Értettem, útkereszteződésnél jobbra. Kitartás! Kitartás! Hé! Te mit cseleksz itt? Ide hozzám! Százados úr, rendkívüli futárszolgálat. Nyilas vagy, mi? Jelentem, a nyilasok le vannak tojva. Adnék én nekik, csak ne lennének itt a nácik. A nácik. Azok is le vannak tojva, százados úr, csak mi nem. Tévedsz, fiam. Mi vagyunk a legcsúnyábban letojva. Tovább. Mester! Van egy akkuja? Kilukat ez a vacak, folyik belőle a sav. A 27-es. Na! Beragadt a szája, fater! Nyílt parancson van, megütleti a bokáját. Van egy akkuja? 6 voltos akku. Világos? Világos, majd megnézik, de ezt előbb befejezzük. Engem nem érdekel. Rohannom kell, nincs sok idő. Ide figyelj, fater! Mit bámulsz? Nálam az zászlóhajpénztár, ma este Zsolc fizetés. Nyílt parancsom van! Du versaust mir das Essen, du Schweinehund! Das ist eine Frechheit! Marha! Megmutatom a papírt. Idiot! Mester, nem csak pénzem van. Hozom az akkut. Na Még végül. munka, már így is éjfél lesz, mire hazaér. Ezt még megcsináljuk. Hová mész, öcskös? Pálházára, ott lakik az anyám. Már egy hét óta nem tudok róla semmit. Na, ha megcsinálod, akkor hazaviszlek. Rendben? Gyerünk. Fertig. Harc! Szép takaró. Ezek hagyták ott a magyar sebesülteket, mikor kirámolták a Miskolci kórházat. Disznóság. A folyónál lőnek. Azt mondták, sose érnek ide. Ide érnek, gyermekem, ahogy mi is odaértünk a Dompartjához, csak ez egy kicsit kínosabb. Na, mit van? Ennek örül majd az asszony. Majd én kiszolgálom a kedves vevőt. Az adhatnál még, mibe került ez neked? Amiben neked az akku. Állj! Gyere ide! Gyere! Hadnagy úr, látatosan jelentem. Parti kastélyban ott jobbra. A rohamegység parancsnokánál jelentkezz. Hadnagy úr, látatosan jelentem az zászlóhaj pénz engem fel. Ismételd a parancsot. Hadnagy úr, látatosan jelentem a Tóparti kastélyban ott jobbra. A rohamegység parancsnokánál jelentkezem. Ez ki? Alázatosan jelentem az ezredparancsnok úr fia. Csüket Néma. Azt mondták, jobbra! Ha én mindig azt csináltam volna, amit mondanak, már rég nem lennék itt. Csak jobbra!
A rohamegység. Mi van, öcsi? Mit ugrálsz? Miért dugta ide? Hogy el ne ázzon. Isteni, a rohamegységnek. Az kéne még, hogy bevessenek. Drága gránátokat haigálnék a ruszkik közé. Meg kell mondani a parancsnoknak. Mit? Az igazat, hogy maga futár és viszi a pénzt. Zászlóajnak mi? Tudod, hol van a zászlóaj? Budán körülzárták. 3-an alig tudtunk kicsúszni a legnagyobb cirkuszba. A másik 2 nem ismert erre jönni. És mit nézel? Mit nézel? Nem érdemlem meg a nyugdíjat? 3 évi frontszolgálat után. Nézd csak, pucolnak a gyerekek. Hát akkor vissza az egész. Úgy, drága Mátyásunk, szép gyere vissza házikóba. Mit ugrálsz, öcsikém? Menjünk, mert itt hagynak. Na, és ki akar velük menni? Ha? Ha? Nyomás! Gyere! Hát ez meg micsoda? Kisfiam, hol értél te eddig? Kopogtató. Jobb helyen ezzel kopogtatnak. Kit tetszik keresni? Nem marháskodj, öreg úr! A bár úr és családja eltávozott. Nekem nincs felhatalmazásom. Különben is utazom Budára, az Úri utcába, az öcsémhez, aki nagyon jó helyen. Utazol a fenébe az Úri utca lövöldözés miatt, zárva. Ebben a házban nem így szokás viselkedni. Nem mutatnád meg, hogy szokás? Ahhoz évekre lenne szükség. Önnél, mint látom, uram, hiányzik az alapozás. Kus! Hogy hívnak? Gazdám az idős Drexler báró Albertnek hívott, a báróné Monalbennek, az ifjú báró Don Albertónak, a baroness Vén majomnak. Ez a legjobb. Ahogy gondolja, uram. Van itt egyáltalán valaki? Biztosíthatom, uram, a ház néptelen. Uram. De ha be akarsz csapni, szétverem a fejed. Ön még Fonákjáról sem ismeri a tréfát, amint azt Plautus a 72 katonában olyan szerencsésen megjegyezte.
Művelt ember vagy, Albi. Köszönöm, uram. Ha lopni akar, figyelmeztetem, hogy az itt maradt ingóságokat a báró úr rám hagyományozta. Itt minden az enyém. Fürdőszoba van? Minden lakosztályhoz. 2. Na! Innen nem tudsz elvinni semmit. Nem ajánlom, hogy az utakon csámborog, mert kilukasztják a bőrödet. Köszönj meg, hogy aggódom, érted? Köszönöm, uram. Indíts! Na, egyik elmegy, jön a másik, mint a vadak. Finom ember. Ennek se volt gyerekszobája. Ez a Gádolf szoba. De büdös van itt. Ja, a molyok. Uram, ez a ház mindig húzatos volt. Előjönni! Na! Előjönni! Na nézd csak, egy báró gyerek. Paraszt pofával. Oda mellé. Ismered őket? Sajnos nincs szerencsém. Örvendek. Nevem Albert. Drága jó édesanyátok, szomorú szemű úristeni. Hova indultatok ebben az egészségtelen időben?
Kérem szépen, mi itt dolgozunk az erdészetben. És kissé behúzódtunk ide. Behúzódtunk. Behúzódtatok. Szépen kiagyusztáltátok magatokat a favágáshoz. Hol az egységetek, disznók? Fáradtak vagyunk. Favágástól mi? Fáradtak? Nagy az erdő. Nem hiszi el, hát a... Hol az egységetek? Tizedes úrnak alázatos jelenteni. Tizedes? Miért nem jelentkezik? Tizedes. Tizedes. Hol van? Látni akarom. Kéne. Na, hát miért nem jelentkezik? Tizedes. Egy lógósnak? Nincs tovább. Hárman maradtunk az ászlóalból. Vagy azt gondolod, hogy most már itt az ideje, hogy mindenki megdögöljön? Ha? Hát mit akarsz még, tizedes? Kevesled a magyar hullát? Pedig igazán van belőle választék, kis hulla, nagy hulla. Na, tessék, lőjél keresztül, mit bámulsz? Kár beléd a golyó. Légnyomás. Sajnos. Ital van a házban? Van, uram. Maria Theresia Branditz, Wack Unicum, Black and White, Courvoisier, Scotch, hát Vater Gessler, Grand Marnier, Pernofis. Pálinka féle nincs. Ez mind az, uram. Na, szedd össze magad. Minek? Hogy minek? Elvenni se hagyom az életem, nemhogy eldobjam. Élet. Hát ez már csak látszott. Búcsú mindattól, amihez ragaszkodtunk. Magyarország. Magyarország nincs többé. Nincs többé. Bevégeztük. Üres. Ilyen az én szerencsém. Magamnak nem hagytam. Na, elég a nyavajgásból. Sorakozó! Sorakozó. Tizedes úr, a konyak. A kastélyt lefoglalom az ezred parancsnokság részére. Melyik ezred? 4. határvadász ezred parancsnok Sáros jelezredes. Értettem? Egész! Különben bárki, aki jön, kirúghat innen bennünket. Telefont, írógépet! Te zászlós úr, kérlek, helyet foglalsz a telefon mellett. Boldogan. Egyébként Gálfi Eduárd. Örvendek volna. Indulás! Picit halkabban. Igenis! Ezt tudnám ajánlani. A dolgozószoba. Jó van. Kivesszük. Abban csinálja rendet. Itt lesz az ezredparancsnokság. Fekete, telefont, Gáspár írógépet, zászlós úr asztalhoz. Megnyitjuk a hivatalt. Afrika hegy és vízrajzi térképe. Az oroszlánvadász állandó utitársa. Kitűnő. Majd azt mondjuk, hogy Rommel küldte karácsonyra. Fázom, fiúk, fűtsetek be! Igenis. Barbár! Igenis. Mit csinálsz, édes fiam? Így már más. A palota akkor is szép, ha ég. Ezt egy francia grófnő mondta, amikor felgyújtották. A grófnőt?
Albert, jó forró teát! Meglep, uram. Ami az imént eltűzelt széket illeti, bár a Orci Emma regényében, a Vörös Pimpernelben van egy vandál jelenet, de nem ismertetem. Gáspár! Kiállsz a folyosóra őrségbe! Fekete, hozzá! Mi fiam, megnézzük a ruhatát. Ruhatár. Hallgasson rám, magának is van lelkiismerete. Rendnek kell lenni. És ha már nincsenek itt? Ha azt mondták, hogy itt vannak, akkor itt. Semmi értelme, Rian Rossebnek hurcolni. Hát ez Isten nem fog mutatni. Hogyan ne viccek? Zsán, kik mászkálnak itt? Valami koszos bakák, méltóságos uram. Méltóságos uram, a rohan egység parancsnokát keresem. Ezt a szökevény... A másik folyosón, ahol az őr áll. És engem ilyennel ne zavarjanak. Ne zavarják! Igenis, méltóságos uram. Sajda Pál őrmester a 12-es munkaszázadtól. Ezt a szökevényt a rohan egység parancsnokának kell átadnom. No. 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 Bocsánat. Ez itt a parancsnokság? Ha az öcsödi huszárok a 17-es magaslatot átkarolják, akkor Székesfehérvár egyszerűen az ölünkbe hull. Úgy van, feltéve persze, hogy a nyéklátházai kerékpáros zászlóaj idejében beleavatkozik a hadművelet. Egyesülve a csákántoroszlói fogatott tüzérekkel. Persze, persze, persze. Hogy állunk a csodafegyverekkel? Jönnek, jönnek. Margaréta akció Z-napon hajnali 4:12-kor Págy térségében dél-dél-kelet irányba megindítás. Es, óraigazítás, óra 52. Óra 52. Lászlós úr, Sóhajda Pál őrmester a 12-es munkaszázadtól. Ezt a szökevényt a rohamegység parancsnokának kell átadni. Mindig a legrosszabbkor zavarnak. Na, gyorsan! Itt tessék aláírni. Szijjártó István. Honnan szökött? Jelentem, zászlós úr, tőlünk. Már másodszor. Azt hitt a kishülye kicsúszik a kezünkből. Ön izraelita? Rosszabb, politikai. Nem magát kérdeztem. Értettem. Itt tessék aláírni. Ceruzája van? Jelentem, a múltkor még volt egy picike. Minek neked ceruza, te piszok? Úgy sem firkálsz többet egy betűssé. Elmehet. Parancsára, zászlós úr. Hát most mit kezdjek önnel? Eligazítást kérünk. Halló? 13/A. Ide hallgass kérlek alázattal. Hoztak ide egy alakot. Így nehéz lesz, zászlós úr. Ezek a műszakiak. Mit csináltál, te politikai? Miért vágtak büntető századba? Hagyd, Eduard! Tűnj el, amíg nagyvonalú vagyok. Még mindig itt vagy? Jó, hogy a keretlegén nem vett észre semmit. Méltóságos uram. Ne duruzsolj, mert lecsaplak, mint a taxiórát. Addig is lenne egy ajánlatom, uraim. Miután az az érzésem, hogy itt egyikünk sem vallathatja a másikat. Engedjék meg, hogy maguk között maradhassak, amíg a front ide ér. Se igazolványom, se semmi. Végül is kicsoda ön? Politikai, nem érted? Ha együtt találnak vele, az nekünk nem használ. Kérem, ha maguk között maradhatok, én később oda át viszonozni tudom.
Na nézd csak. Nem, ez engem nem érdekel. Én, Gálfi Eduárd, nem pályázom az ellenség jó indulatára. Ne kapkodd el a dolgot, Eduard. Itt akarsz megrohadni két front között. Kit ismersz te oda át? Személy szerint senkit. Hát akkor meg mit jár a szád? Azt hittem valamelyik fejes a barátod. Ismeretlenül is mindaz. Ennél még az átöltözés is jobb. Magyar létére. Ki között keresi ön a barátait? Ne! Azok között, akik nem akarnak elpusztítani. Ember és a haza. Nem látja, mi történik itt? Egy nemzet temetkezik. És maga csak a vacak kis bőrére gondol. Nem jut eszébe, hogy 1000 éven... Ez nem duma. Süket duma. Mióta meg vagyok dumával etettek, hova jutottam vele? De pedig szedd a lábad, épp elég a magunk baj, a koloncot nem vállalunk. Nem várjuk meg az öcsödi huszárokat. Nincs ennivaló, egy falacsi az egész házba, és különben is mikor tetszik már hazavinni. Én már közöltem a fiatal emberrel, hogy önméltóságáik magukkal vitték volt az élelmiszerkészletet Budára. Pezsgő van. Szalámi. Pik szalámi. Mit bámultak? Miénk már elfogyott. A tartalékomat nem szabáljuk fel. Gondolnunk kell a jövőre is. Minden rendes parancsnokságon van ellátás. Itt nincs. Akkor én ezt nem csinálom tovább. Van pénzük? Amennyi kell. Tudok egy helyet, ahol vágtak disznót. Innen nem messze, az erdészéknél. Ott bújtam náluk. Gondolom, megfizetjük, szívesen adnak. Ott kaptak el. Csak egy éjszakát töltöttem ott, aztán eljöttem. Ismered őket? Bízd rám. Oda vezetnél? Mondtam. Bízd rám. Szijjártó István! Önt ezért előléptetem tizedessé. Ha már papírod nincs, legalább rangod legyen. Indulás! Irány az erdészház! Albert! Amíg távol vagyunk, takarítsa ki a körletet. És ha valaki keresné önöket, Az baj lenne. Oda ne sorakozó! minden elmúlik egyszer, minden végére. Sst, valaki jön. Meg! Csak akkor lőjetek, hogyha jelt adok. Féltek, mi? Nyavajások. Ide nézzetek, hogyan kell fogadni a golyót. Psst. Valamelyiküknek fel kell áldoznia magát. Így hal meg egy magyar tiszt! Ide lőjetek! Ide lőjetek! Schießt hierher! Tirez sur moi! Atya úristen! Mein liebster Gutnacht, ich habe schon 1000-mal gesagt, die Leute sollen nicht auf Fasanen und Wildschweine schießen. Ich esse sowas nicht gern. Sie müssen auch Ihren Spaß haben. Herr Das Lucen! Das Lucen! Das Lucen! Das Lucen! Ja.
hier. Das ist Russen Ja. hier. Ja. Unmöglich, hier können doch keine Russen sein. Jesus, Jesus, Marha, Russen. was meinen Sie, guten Russen! Abend? Russen, ja! Russen, ja! Das Russen! Was zu viel ist, ist zu viel. Bitte, bitte, bleiben Sie, Herr Obersturmführer. Bringen Sie sich nicht in Gefahr. Vielleicht stimmt doch etwas mit diesen Russen. Bitte, bitte. Wo ist das Kompot? Sie haben mir Kompot versprochen. Ja, Kompot, ja. Ja, Kompot, ja. Ja, zu Befehl. Ja. Kompot, ja. Ja, Kompot. Wo ist Kompot? Ich will Kompot haben. Nichts Kompot. Nein, nichts Kompot. Ich will Kompot haben, ja. Nichts Kompot. Herr Obersturmführer. Haha, die Russen sind schon im Speis. Idiot. Was? Die Russen? Alarm! Idáig megvan. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Ezt jól megúzták. Drága vitéz urak, a jó Isten áldja meg magukat. Nagyon szépen köszönjük, amit értünk tettünk. Nem kell hálálkodni, édesanyám. Majd felezünk. Egy oda, egy ide, mindenből. Értettem? Igen. Igenis. Nem erről volt szó. Most ne legyen a szívbajos, hát nem mindegy, hogy kiviszi el tőlük. De mi ezt nem tehetjük, engem ők bújtattak. Na, és? Tizedes! Krisztián, most már teljesen bizonytalan vagyok. Ad1, hogyan füstölte ki őket? Ad2, miért kellett nekünk egy negyed óráig a levegőbe lövöldöznünk? Miért? Tizedes úr gondolkodott. Mit tetszett velük csinálni? Nagyon mentek ám. Szóval? Nem csináltam én semmit. Csupán megjegyeztem, hogy itt vannak az oroszok. Ja. Aztán az egyik sógor elindult a Spájz felé, hogy hozzon egy üveg kompótot. Nincs kompót. Nincs kompót. Nincs kompót. Szóval bement. Fogott egy üveg kompótot, kinyitotta az ajtót, visszajött, és azt mondta, hogy már a Spájzban vannak az oroszok. Már a Spájzban vannak az oroszok. Nincs kompót. Nincs kompót. Nincs kompót. Bántani mered. Egyelőre ő fog engem szitává lőni. Elvtárs, végre. Jó helyen vagy. Ne félj. Nyesztirja! Te tudsz oroszul? Na, mennyi rám ragadt odakint. Magyarázd meg neki, hogy Ez én... még nem tett le arról, hogy hasba durrancson. Ja вижу, ты тоже младший сержант. Mladší seržant. Csupa tizedes, szépen összejöttünk. Как тебя зовут? Grisha. Grisha. Este jött, az ajtót kaparta, úgy mászott idáig. Maguk mit tettek volna? Azt én nem tudom, édesanyám, de ha maguknak az a mániájuk, hogy minden este elbújtatnak valakit, nem jósolok nagy jövőt a családnak. Obiraj pušku. Mi тебя не тронем.
Ren? Nyert. Én magyar kommunista, érted? Marx, Engels, Lenin. Kto on takoj? Nичего себе, вроде коммуниста. Mit mondtál? Beajánlok neki. No, сейчас ваяй, браток. Куда? Vajaj, давай. Не могу. Ранен. Mit mond? Hogy sebesült. Majd mi elviszünk innen. Doktor, kerítünk orvost. Mi nem mindjárt egy egész kórházat? De ha itt megtalálják, vége. Majd elbiceg valahogy, az is szép dolog tőlem, hogy futni hagyom, de ha akarod, akkor maradj itt vele. Ez disznóság, egy sebesültet csak úgy. Uraim, gondoljanak a Genfi egyezményre. Majd Genfben. Mi vagyok én, kedves nővér? Értsd meg, ez a katona többet ér, mint én. Ha találkozol velük, csak annyit mondj, te mentetted meg. Nem vagy te buta gyerek. Ты мне наврал. Молчи. Ничего. Fekete, vedd át. Сейчас устроим. Fegyver. Utánam. Állj! Te mit keresel itt? Lefoglaltuk a kastélyt. Ki engedte meg? Barbás főhadnagy úr mondta. Albert! Kérem, én közöltem ezzel az úrral, hogy a kastély foglalt. De ő azt mondta, hogy egy tizedes nem kompetens. Nem kompetens. Na majd mindjárt jön az ezredparancsnok úr. Ez az ő fogja. A vörös hadsereg futárja. Elkaptuk az egész postával együtt. Nagyon fontos. Te megőrülték, kémelhárítókkal akarsz kikezdeni? Nekem mindegy. De ha jön az ezredparancsnok úr, én nem szeretnék a helyedben lenni. Köszönöm, tizedes úr. Nagyon szíves. Fogjad bevinni! Kérem, nekem azt mondták, hogy föltétlenül egy kastélyt leket. Albert, hol van itt a legközelebbi kastély? Fácán pusztán, uram, arra a domb mögött. Fácán puszta, domb mögött. Köszönöm. Dunyás testvér, megyünk! Tisztelegni még nem tanultatok meg? Na jó van. Van ott egyáltalán kastély? Van, uram, a Berbéndi nagyságos úré. Innen 30 kilométerre. Albert. Mindent elkövetünk. Uram, pardon. Fekete! Hozzám! Veszel egy lámpát. Elhelyezkedsz kinn a fán. Ha a németek jönnek, 3-at jelzel, a oroszok 5-öt. Világos? Albert, ön jelenti az eseményeket. Jelentem, uram. Köszönöm. Pardon. És ez most abszolút steril? Abszolút, bíz rám. Mondja, ért maga ehhez egyáltalán tizedes? Felcser voltam, edukán. 3 év a háborúban. Az ember mindent tud. Ráérek, kiveszem a manduládat. Na gyere. Kést. Nem azt a bicskát. Azt. Égesd ki. Ezt, hogy steril legyen. Сейчас. Kést. Jódot vattál. Takaró. Most le.
Это сейчас надо выдержать, браток. Mit mondasz neki? Mondom, hogy ezt ki kell bírnia. Jó van, pajtás. Спи, младенец. Спи, младенец, бабушки. Hogy bírják ezek a fájdalmat? Сейчас. Ничего. A vacsora tálalva van. Mit mondott az öreg kis? Egészséget. Tügalódjen! Как волк. Mit mond az elvtárs? Éhes, mint a farkas. Hagyd már végén több a fejed! A plekrász nagyobb volt. Uraim, à votre santé. Ну что ж, благодарю вас за все. За все спасибо. И особенно тебе, младший сержант, большое спасибо. На здоровье. Здоровье. Azt mondja, mindent nekem köszönhet. Nem szeretem a dumát, unom a magamét is. Ne ne vizsúljába álltál! De azt mondom, vigyünk erre a grisára. A sánta is elsőrangú dokument. Micsoda? Te mondtad, ha jönnek a ruszkik, elővesszük. Ezt miért nem mondod oroszul is? Nem tudom, hogy mondják oroszul dokument. Что ты о документе? Ничего, кушать! На здоровье! Uraim, az oroszok Ez biztos? ritkán tévedek, uram. Ez ziher, itt vannak. Átöltözni! Сейчас приду! Legőrülti katonaruhába! Ez Magyarország. Átöltözünk, mindig csak átöltözünk. Hát meddig lehet ezt bírni köpönyeggel, önérzettel? Скажите, как сказать? Uraim, helyesbítek. A németek. Ez biztos? Kétszer nem tévedek, uram. Visszaöltözni! Uraim, attól tartok, erre már veszélyes lenne. Kövessenek. A báró úr intim kalandjainál bevált une petite surprise. Tizedes úr, itt bevárhatják az újabb ruhacserét. Most már is széket elvinni. Széket nyomás. Fogja ez a magáét. Nem szeretném elkötelezni magam. Mein Gott.
felfedezik a disznótort. Végünk van. Mert mindig zabálunk. Magyarátok. Wunderschön. Wolfgang, du kannst mir das nicht Gute Nacht. Haben Sie Soda-Bicarbonne bei sich? Jawohl. Sollte ich zu viel essen, rufen Sie den Doktor. Zu Befehl. Richtig. Und ich will auch Milch. Milch? Milch? Bitte. Bitte, Herr Obersturmführer. Was? Mensch, ich bin zuckerkrank. Wo ist die Wurst? Eben war sie doch da. Wo ist die Wurst? Ich will Wurst! Meier, ich gebe Ihnen 40 Sekunden und die Wurst soll da sein. 10 Sekunden. 20 Sekunden. 30 Sekunden. 40 Sekunden. Kisen nyers, de szimpatikus úr volt. Őrültség volt. Visszajöhetnek. Nem jönnek vissza. Mert te mindent tudsz, mi? Mert én mindent tudok, komám. Ty zsid, szláva Bogu. Mit mond? Azt mondja, tessék rólam példát venni, így kell harcolni a gazbitang aljas fasiszták ellen. De Molnár úr. Razzia! Pucolát! Innen el kell menni. Ezt hogy találtad ki? Átmegyünk, hozunk segítséget. Что? Hilfe. Mondd meg neki. Принесем помощь. Velem mi lesz? Szabad egy észrevételt. Hogy lehet most innen gyorsan kijutni? Tessék rám bízni. Hogy lehet most is? Sollte ich zu viel essen, rufen Sie den Doktor. Endlich bin ich zufrieden.
Gnädige Gehorsamst. Herr Obersturmführer, ich habe hinter der Wand Russen gesehen. Idiot. Was? Razzia! Felhívom a figyelmüket, uram, hogy a füzes alatt szandolinok, ladikok találhatók. Kövessenek. Vigyázz a motoromra! Meg lesz, uram. Itt vagyok. Volna egy ötletem, hogy abszolút biztos legyen a visszatérés, lobogjon egy gyertya az ablakban, amikor a fiatal baronesz azt akart, hogy Gombolai Koch Jenő, az ifjú lovászfiú meglátogassa. Mindig gyertyát rakott az ablakba, bevár. Remek fiú vagy, Albi. Szóval gyertya az ablakba, kösz. Vigyázz Grisára és a többiekre. Meg lesz, uram, gyerünk, gyerünk. Na, gyerünk. Csókodat még érzem, és meg vagyunk itt szépen. Most annyit írok én csak te nekem. Ne sírj utánam, kedvesem. Várj otthon rám türelmesen. Magyarhoz nem való a könyv. Nagy István úgyis visszajön. Aludjad át az éjszakát. Én mindig gondolok te rád. Der Krieg, das Hundelein, das Zuckerhändchen, du Lauske, Späßbub. Russen? Haben Sie hier Russen gesehen? Albert? Russen waren hier noch nicht. Der Herr Baron ist da allein. Er ist hier geblieben, um den Feiglingen aus Tapferkeit ein Beispiel zu geben, ja. Pardon. Semmitől sem félek, de mégis arra kérlek, imádkozz értem, édes angyalom. Ne sírj utánam, kedvesem. Mein Motorrad! Gyerünk pattogni! Gyerünk, ne olyan lassan, mint a tetőt, nem tud mozogni! Ne vigyék el őket, gyerekekkel háborúznak! Jóska! Jóska! Nem volt elég az uram. Kus! Na gyere csak, te jó madár! Na gyerünk, mász föl! Na! Mozogj már, az Isten mind olyan, mint a tetű, olyan lassúak! Engedd el. Hogy merészel maga? Fiacskád is köztük van, bajtárs. Megjárhatjám katona létére? Azonnal jelentem a körzetvezetőnek! Hátulról jelensd neki, és mindjárt nyald is ki a fenekét. Fel a kezekkel, tizedes úr! Egy pillanat!
Meddig volt te a fronton? Igazad hozzá, mi? Te fegyvert fogsz egy frontkatonára? Ledobni! Futás! Futás! Na, hosszolj! Gyorsan haza, amíg lehet! Gyerünk! Nyomás haza, pusz haza, pusz haza! Isten fizesse meg, áldja meg az Isten azért, amit írt. Áldással nem sokra megyünk, valami ennivaló nincsen? Tessék, itt Ja, van, az Isten. unokáim, az unokáim. Micsoda? Unokáim, Pisten. Erre most nincs idő, hagyjuk át! Pucolás, haza egy-kettő, mert baj lesz! Miért álltál meg? Ezeket itt mind rendbe kell hozni. Mit? Roncsokat! Vége lesz ennek a cirkusznak, édesapám előbújnak a pénzes palik. Mit gondolsz? Gyalog járnak majd? Egy jó kis szerelőműhely, egy ügyes segéd, hozzá benzinkút bérlet, jó kis kocsma. Na? Egy ember már meg lesz valahogy, de többi 9 milliót elti a fene, mi? Azt hiszed, a többi 9 milliót örődik azzal, hogy velem mi lesz? Kinekik az a Molnár? Csóró 10-es Lukas gatyával. És miből kezdesz? Nekem kétféle alaptőkém van. Először is ez. A szent jobb ehhez képest. 0. Másodszor pedig mire néz? Összegyűjtöttem a zsoldot. Na már úgy értem, nem csak a magamét. Gyönyörű alak vagy, te mondtad. Csak előrelátó. Üresebbel a békét is nehéz elkezdeni. Na, erre iszunk, gyere. Hogy az a motorom? Az a jóságos mennybe ballagó. Csak ez hiányzott. Most aztán sétálgathatunk. Erre vártam egész életemben. Elvtársak! Itt vagyunk! Hát, ha te normális vagy, édesapám. Azt hitted, hogy ünnepelni fognak? Ne felejtsd el, hogy még magyar katona vagy ellenség, akire lőni kell. De én... Azt ők még nem tudják. Hát akkor meg kell velük értetnünk. Hogy mondják azt oroszul, hogy ne lőjetek? Не стреляйте. Не стреляйте! Hát ez így nem fog menni, édesapám. Van valami fehér rongyod? Van. De kár érte, vadonatúj ide néz. De én finanszírozzak. Kellett nekem ilyesmibe belekeverednem. Vigyázz! Nyomd föl. Himbáld most. Itt vannak. Magasabbra.
Magasabbra! Tényleg azt hiszik, hogy ellenség vagyunk. Hogy mondják, hogy magyar kommunisták vagyunk? Csak te, édes. Ne hülyéskedj! Ne hülyéskedek, hogyha kiabálni akarsz, kiabálja magad nevében. Jó, csak én. Ja, Wengerszki kommunist. Ja, Wengerszki kommunist! Ja, Wengerszki kommunist! Csinálnak ezek a fejünkre. Nem sikerült. Mind a barátod, mi? Gratulálok. Alig várták, hogy meglássanak. Ez a te protekciód. Mi még megadni se tudjuk magunkat. Köll az neked. Majd adsz, ha elfogy. Nem pajtás, elválunk. Nagyon jó gyerek voltál, csak nem hoztál szerencsét. Boldoguljon ki, ahogy tud. Rám többé ne számíts. És a többiek a kastélyban? Nem érdekel. Ilyen rohadt önző frátert még nem láttam. Na várj. Nem mondd azt, hogy üres kézzel engedlek el, itt van egy papír a rezervából. Nyílt parancs. A neved Molnár 1 Ferenc tizedes, anyád neve Kolos Berta, csapattested a 4. határvadász ezred, 2. zászlóalj, parancsnok Kenessei őrnagy. Végeztem. Na, vedd el. Köszönöm. Kár érted. Nincs harag? Nincs. Szevasz. Sák. Ide figyelj, te Grísa. Tudod, mit érzek? Összezárt minket a történelem. Ironikus mosollyal összezárt ebben a szobában. Érted ezt? Pont kettőnket. Nie понимаю. Не понимаю. Pedig fontos dolgokat akartam megbeszélni veled. Nem is hiszed, milyen fontosakat. Mi vagy te civilbe? Amikor ez nincs rajtad, akkor mi vagy te? Jó van. Lépjél, tessék. Nie wydala ci podarka, Adam kazaka. Mi baj? Látogatók érkeztek. Magyar katonák. Ezek a jelenlegi rendszer legális képviselői. Ajánlatos lenne, ha a tisztelt ellenség úr kissé visszavon pihenni.
Skandál! Gefahr! Szuda la žicsa? Csendesen, ne kiabálj. Понятно. Tessék parancsolni. Sakk. Sakk. Isten őriz! Hát ez matt. Nem létezik. Hát én már tudom, hogy mit fogok erre lépni. Pompás kérlek. Az ember megoldja önmaga. Önmagát. Őszintén szólva kérlek, én 6 ökör vagyok a sakkhoz. Na, ne. Nagyon szigorú vagy önmagadhoz, kérlek. Ne haragudj kérlek, hogy ilyen bagatel kérdésekkel zaklatlak. De mostanában hol a csapattested? Bagatel. Megsemmisült, kérlek. Kicsit elfáradtam, az éjjel értem ide egyedül. Most tájékozódom. Egyedül? Egyetlen embered sem maradt? Ez különös. Szerintem az a különös, hogy én megmaradtam. Pardon a zavarásért. Fél óra múlva kész a telefon, akkor megpróbáljuk tisztázni a dolgot. Örmester, vizsgálja át a házat! Pincéjük van? Gyönyörű pincéjénk vannak, uram. Óhajtja megtekinteni? Na, jó. Rendben van, fiúk. Mindenki nem lehetett katona, de azért még nem késő. Lementék voltatok? Igen. Rendben van. Ezeket találtam. Érdekes. Gáspár Imre és Fekete György. Na lám. Egy kis hanyagság, és megvan a baj. El kellett volna égetni a holmit. A zászlóst! Minden egyezik. Az alakulatszáma, a bélyegző és az aláírás. Mégis maradt katonája, zászlós úr! Hogy merészel egy tisztet, egy voltisztet? Disznó! Amikor mi itt minden erőnket összeszedjük! Hogy betereljétek a húsdarálóba! A pincébe! Я очень благодарю за все. Kedves Ты очень хороший человек. Большое спасибо. Hiába hálálkodik, a szláv nyelvekben nem vagyok jártas. Очень de большое спасибо. az unokaöcsém ruháját háború után küldje vissza. Что? Na, Krék, szurük! Да. Tudtam Спасибо. örülni a szerencsének. Всего хорошего.
Maga? Albert a nevem, uram. Albert. Igen. Kint a folyosón áll 2 emberem. Végigvezeted őket a kastélyon, és befűtesz. A hálószobában is, megértetted? Több hálószobánk van, uram. A Mici baronessé jó lesz. Mici? Baroness? Remek. Ott fűts be! A Mici baroness. Jó, remek. Rendben van, Bercikeim. Berci. Na kérlek, hát, hogy ha ez benneteket nem nyugtat meg, valami jelzést, hát, hogy teljesen nyugodtak legyetek, hát, kitehetek az ablakba egy égő gyertyát. Ha? Egy barokányinak mindig van valami remek ötlete. Kitegyem? Most azonnal? Kérlek. Jó tanácsot adott, hogy ide jöttünk. Érdemes volt. Elengedj! Fialnagy úr, Molnár Ferenc, tizedes jelentkezem! Mióta vagy katona? Jelentem 4. éve. 2 év Oroszország. Sajnálnám, ha lógnál. Főadnagy úr, jelentem, rendkívüli futárszolgálat. Ma reggel 17-es ponton motoromat kilőtték. Tüzet viszonoztam, egységemet keresem, kérek eligazítást, nyílt parancs. Gyújts rá! Köszönöm, főadnagy úr. Büntető egységet szervezünk. A sok a lógós. Sajnos. Jó leszel tisztesnek. Na, menj a konyhába. Kitartás, éljen Szálasi! Tessék! 10-es! Miért nem jelentkezik? Főadnagy úr, Molnár egyferős 10-es jelentkezem. Molnár Ferenc? 10-es? Örvendek, 10-es úr. Kávét. Kitartás. Köszönöm, a gyertyákat megkaptam. A gyertyákat nem láthattam, mert nem voltak kint. Kint voltak.
megfoghatatlan. És a kincsem? Egyetlenem, mindenem, drága boldogságom elégett. Nem égett el. Maradjunk abban, hogy nyoma veszett. Ha láttad, hogy benn van a kályhában. Uram, ő nem tartózkodott a kályhában. Hol lehet itt kilépni? Valami baj van, uram. Se motorom, se cuccom, és ha kiderül, hogy még ez a Grisa is itt van. Már az imént közöltem virágnyelven, hogy az illető eltávozott. Motorom? Parancsoljon. Jó. Ismételd el szépen csak, fiacskám. Hogy hívnak? Molnár 1 Ferenc tizedes. Megfordulni! Ez csúnya dolog, és ilyen ügyetlenül. Egy zászlóaljban 2 molnár, 10-es, és mind a 2 futár. Ejnye. Most már csak az a dolgunk, hogy kiderítsük, melyik a kisebb disznó, és melyik a nagyobb. Főhadnagy úr, szeretném megmagyarázni. Kuss, fiacskám! Ő jött előbb. Beszélj! Főhadnagy úr, a front igaz. 4 év is. Jó katona voltam. Tessék megkérdezni az zászlóaljat. Hogy hívnak? Tóth László 10-es. Zsoltkönyvet! Futás közben eldobtam. Akkor találkoztam vele Molnár 10-essel. Láttam az ellenőrzés, simán átengedi, könyörögtem neki, adjon nekem is egy nyílt parancsot. És tudtad, hogy szökevény? Nem szökevény. Azt mondta nekem... A 4. határvadász ezredet bekerítették Budán. De úgy tudom, az ezred egyik zászlója itt volt ezen a fronton, ugye? Igen. Szóval te loptad a parancsokat. Jelentem. Én nem loptam. Főhadnagy úr, én motoron láttam. Úgy lőtték ki alóla. Isten engem úgy segéljen. Miért adtál Tóthnak nyílt parancsot? Jelentem. Megsajnáltam. Szóval te vagy az igazi. Miért javítottál be a parancsba? Eszembe jutott egy zászlóaljban 2 molnár, és ő már elment, az övét nem tudtam kijavítani. Rendben van. Akkor add elő a zászlóalj zsoldját. Nos! Én nálam nincs. Főhadnagy úr, most már mindegy, őszinte leszek. Én nem is vagyok katona. Ez a legrosszabb ötlet, amit kitalálhattál. Hol a pénz? Össze-vissza beszél. Gránát nyomása van. Hol a pénz? Nagyon súlyos gránát nyomás. Tetszik tudni az ember közelében. Hozza be! Na beszélj, fiacskám. A gránátokban van. De én nem loptam. Meg akartam menteni.
Az előbb még a te nyakadban lógott. Fölváltva vittük elővigyázatosságból. Na elég a színházból, gyerekek. Bizony elég. Mennél jobban mentitek, annál jobban bemártjátok egymást. 3 napja tudom, hogy elloptátok a zászló zsoldját! Szedd szét. Egyformán disznók vagytok. Kifosztottátok harcoló pajtársaitokat, akik azóta talán már elestek. Ti hullarablók! A dezertálás ehhez képest becsárvirtus! Ismétlem a teljes igazságot. Én nem vagyok. Uram, ez insinuáció. Felej, kik ezek? Katonák? Azt tudom! De miért akartad ezt az alakot megszöktetni? Nem szeretnék csalódást okozni önnek, de ez tévedés. Hogy hívnak? Kovács. Kovács. Dezső. Uram. Szóval álnéven bujkálsz. Akkor mi az, hogy Albert? Albert. Drexler báró úr ragaszkodott hozzá, úgy vélte Dezső nem megfelelő név egy kulturált inashoz. Szemtelenkedj! Ne vegye rossz néven, uram. Ezek után egy percig sem maradok ebben a házban. Felmondok. Jelentem a kivégző osztag együtt! A Nemzeti Számonkérő Szék nevében halálra ítélem szökésért, árulásért Kálfi Eduárd volt zászlóst, Fekete Károly Gáspár János közlegényeket, cinkosságért és destruálásért Kovács Dezső polgári szemét, háztartási alkalmazottat, és kivégzés előtti megszégyenítéssel Tóth László és Molnár Ferenc tizedecseket. Molnár Ferenc, lépjen elő! Nézzétek ezt a 2 gazembert. A hősök pénzét oroszták el. Molnár elítélt. Dobjon ide egy gránátot. Dunyás testvér, emeld föl. Szereld szét. Na mozgás, mozgás. Gyerünk, gyerünk. A többi
többit! Na gyerünk! Tovább! Itt biztosítani. Gyerünk, gyerünk! Tovább! Büdös életben már soha nem tudok megszabadulni tőletek. Kell veletek együtt megdögleni. Bízd rám, nyugalom. Mindjárt jön a főhadnagy. Beszélek vele. Hogy? Latinul? Az én édesapám is hazajött Szibériából az első világháború után, pedig akkor még lassabban jártak a vonatok. Hát én egy hülye vagyok. Világos. Uraim, megmérettünk és könnyűnek találtunk. Nem gondolják, hogy helyesebb volna, hogyha vállalnánk a sorsunkat? Kus! Tizedes úr gondolkodik. Gondolkodik, tehát van. Tisztázzuk ma az én dolgomat. Elvtársak, engem hallgassanak meg. Én becsaptam egy egész német zászlóaljat. Tábornok úr, engem bármikor igazol a bagdasi polgármester. Ember életek százait mentettem meg. Tavarish starший лейтенант! Tavarish starший лейтенант! Mit akar, kérem? Сейчас. Beszél oroszul? Да. Говорите. Товарищ старший лейтенант, зачем нас тут держат? Потому что война. Товарищ старший лейтенант, мы партизаны. Мы воевали против немцев и венгерских фашистов. Mit mondtál? Mondtam neki, hogy magyar partizánok vagyunk, harcoltunk a nácik és a nyilasok ellen. Да. Значит, вы партизаны? Isten, bizony! Jéj, bohu! Te, mondd meg nekik, hogy Befognak minket, mint a fasisztákat, és bekaszliznak. Он говорит, что поймали их как кого-нибудь фашиста и заперли. Ezek az urak itt mind azt állítják, hogy partizánok. Nepravda, nem igaz! Hazudnak, nepravda! Csak mű partizáni! Igen. A dokumenti jest. A főhadnagy elvtárs kérdezi, hogy van valami dokument? Что, dokument jest. Mi megmentettük egy Grisha nevű szovjet tizedes életét. Ő is tanúsíthatja, hát én a saját kezemmel. Он говорит, что знает какого-нибудь Гришу. Давайте позовем. Позовите Гришу. Van itt egy-néhány Grisha, majd mindjárt meglátjuk. Köszönjétek meg. Большое спасибо. Спасибо. Гриша Покровский! Гриша Коваленко! Гриша Ергашев! Гриша Иванов! Гриша Петров! Гриша Соколов! Все Гриши на лицо. Tessék, ez itt mind Grisha. Разойдись. Grisha, hol lehetsz te ilyenkor? Nem kellünk mi már senkinek sem. Jaj, ha most volna egy revolverem. Tudom, Edukám, főbelőnéd magad. Nézd oda. Ez már bevágódott. Сейчас, uraim. Лев Альбертович, побыстрее, пожалуйста. Сейчас. Некогда. Jól mondom. Хорошо, Лев Альбертович. Совсем как русский. Spasiba, uraim, estére szervírozok önöknek egy kis kását. А каша будет вкусной. Наверное, будет вкусно. Kicsit élénkebben, édesapám. Te se a Gundelnál voltál főpincér. Szakács úr, kérem, ma hústalan nap van. Igen, kömény magleves. Szeretem. Édesapám, szépen vissza a helyedre, sorba, lassan a teste. Kérek. Báró! Ön is báró! Báró az Engedd meg, hogy itt a pokol tornácán bemutatkozzam. Báró hétházi. Én báró, ennek az agyára ment az éjség! Amikor a kastélyban vagyunk, Magyar! Suhajda! Fekete, Gáspár! Falazni! Vetközni! Zászlós úr!
Alázatosan jelentem, ön mind a roham egységparancsnoka igazolhatja, hogy csak a parancsos... Hogy roham egységparancsnoka, maradj csendben, kész lebukás, keresd. Mit kell keresni? Átvételi elismervényt. Gyere. Itt van. Jó van, jó. De nem jó! Én írtam alá. De jó! Na, egyél csak, egyél. Egyet anyukának, egyet Egyél. apukának. Mi történik itt tulajdonképpen? Miért vitték el Szijjártót? Hát ezeknél is csak így van, akinek protekciója van, az megúszza. Nyugalom. Sinen vagyunk. Sínen vagyunk. Nem jön ez már vissza. Igen. Te találtad ki az egészet, azt őszödi le a Tejföld, mi? Bízni kell az emberekben. Szerintem visszajön. Uraim! Nyertem! Na, hittek neked? Nem ment jól egyszerűen. A főadnagy telefonál. Sorakozó nyavajások, kiviszlek innen benneteket, kezet csókolhatok a tizedes úrnak, megyünk haza! Álljon meg a menet. Miért? Hát te mondtad. Mit? Magad mondtad a főadnagynak, hogy partizánok vagyok. Igen. Magyar partizánok. Igen, és? Elhitte? Persze. Megmondtam, hogy nem ment könnyen. Fegyvert kapunk, és alakítunk egy magyar egységet. 5 bátor embert keresnek. Gyerünk, várnak. És mi lennénk az az 5 bátor ember? Aha. Na ne hülyéskedj, nekem elegem van a háborúból. Elég végeztem, befejeztem. Legyen eszed! Te magad mondtad azt, hogy magyar partizánok vagyunk. Igen. Hát most bizonyíthatunk. Nem bizonyítok semmit. Uraim, ami a bizonyítási eljárást illeti, valami most elkezdődik. De nem velem. Ha mi kirekesztjük magunkat ebből, én a magam részéről rokon szenvezem Szijjártó úr elgondolásaival. És a nemzeti méltóság is megköveteli, Ha jól hogy beledurrantanak a nemzeti méltóságodba. Azt hiszed, hogy a német golyó a szebb lyukat üt? De egymásra találtatok. Különben tessék, menjetek nyugodtan. Majd én ezzel a 2 madárral másképp próbálkozom. ezek még belénk durrantanak. Félsz? Nagyon. Otthon már talán osztják a földeket, te marha. Haza mennél? Nagyon. Stoj! Grísa! Azt a jó moszkvai nénikédet. Наконец-то я вас нашел! Куда вы исчезли? Nagyon örül, hogy megtalál minket. Очень. Kakája rádosz, kakája rádosz. Ви свободны. Önök természetesen szabadok. Но мы вам поручим боевую задачу. De megbíznánk önöket egy harci feladattal. Расскажите задачу. Ismertetem a feladatot. Önök az ellenség hátába kerülve a 45-ös csomóponton felrobbantanak egy fasiszta lőszerraktárt. Veszélyes ügy, de mi bízunk önökben. Vállalják? Vállalom. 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 Avi? És ön? Köszönöm a megtisztelő bizalmat, de én talán kaphatnék egy írást az érdemeimről, és nehány pecsétet rá. Он говорит, благодарю за доверие, но я не хочу. Требует какой-нибудь документ. Да. Semmi akadálya, reggel elindulhat. Большое спасибо.
Черт возьми, ведь только 4. Разрешите мне участвовать. Mit mond? Hogy ő lesz az 5. Выходила, песню заводила, праздник нового сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма До свидания. Может, еще встретимся. До свидания. Szervusz, kérlek. Szervusz. Örülök, hogy megismerhettelek. Bocsáss meg, mi is a keresztneved? Ferenc. Minden jót, Ferenc. Minden jót. Köszönöm. Aztán vigyázom magára, tizedes úr. Jó. Kár, hogy nem jössz velünk. Szervusz. Szervusz, Feri. Szervusz. Majd csak látjuk egymást, hogyha egyszer vége lesz. Minden jó! Várjatok! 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 Várjatok, fiúk! Itt hagynátok az eszeteket!